Sziasztok srácok! A mai videóban meg fogjuk mutatni Bencével, hogy hogyan dekáz. Hát Ákos, mert én fogom a telefont, mindegy. Igen. Na hát, Mindjárt. srácok, első lépés. Hogyha elsőnek ilyen kezdők vagytok, akkor megmutatom, hogy kell dekázni, hogy kezdjetek el gyakorolni. Így belerúgtok, lehagyjátok, hogy essen, így, és akkor így folytatjátok. És akkor, hogyha ennél is bénábbak vagytok, nem sertésképpen mondom, akkor hagyjátok, hogy így ketté pattanjon. Így. Hogyha már ez megvan, akkor már így is lehet menni. Hogy egyet pattan, és hogyha már nagyon megy, akkor már mehet így. Jó, hát nem így, ez most ezt számítjuk bele, tehát így. És hogyha már ennél is jobban megy, akkor így is lehet. Hát... És hogyha már ennél is jobban megy, tudom, ezt már sokszor kimondtam, Hát... akkor már így. Ennél is jobban megy Counter 4. És akkor megmutatjuk, hogy hogyan ne dekáz. Videó végére menj a tifire és lőd rá. Így ne dekáz. Na, menj! Na srácok, ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Gól!